Tehát oda megyünk, remélem, hogy nyitva van, és fel tudunk menni, mert olvastam a minap, hogy le volt zárva. Nem tudom, hogy lehet esetleg nyitva tartása, vagy nem. Mivel még Brazíliában nem voltunk, ezért itt megnézzük ezt a Krisztus szobrot. De hasonlóban voltunk már, hasonló Krisztus szobor már volt Madérán, azt hiszem, ha jól emlékszem. Szóval mindjárt nem tudom, hogy hova fog vinni minket ez a Google Maps, de ami biztos, hogy a vár alapjai azok már az iszlám korszakban készültek el ide föl, hogyha be lehet menni, ha nem, akkor nem. Szóval 1243 után került a kasztíliai királyok kezére. Közben ott szemben is van egy vár, amit mindenki megmászott. És innentől jelentette a keresztény határt Európában. Ez egyébként itt a szép kilátás Murciára, ahol tulajdonképpen nem sok minden van, egy csöndes kis spanyol városka. Szerintem itt megállunk, vagy fel lehet még menni autóval. Ezt nem tudom, nem tiltott a tábla, majd szólnak. És nincs is itt senki. Lehet, hogy nyitva sincs. Mi mindjárt kiderítjük. Igen, szerintem ide lehet jönni. Mi ezt most kinevezzük parkolónak. És felmegyünk a lépcsőn gyalog. A Krisztus szobor a 20. század elején került a hegy tetejére, és azóta őrzi a murciai völgyet. És itt ezt a lépcsőt fogjuk megmászni, hogy feljussunk. Van kapu, de hogy miért, ezt nem tudom. Így fogunk felmenni. Tibor már ott van. Átadom neki a kamerát. Már felmásztam. Tibor későn kapcsolt, hogy levideózzon. Most jössz le. Tessék? Tudom, hogy mit kérdeztél, hogy le tudok-e jönni. Igen. Nem tudok lejönni. Oké. Hát most nem elképzelhetetlen, hogy egy Krisztus szobrot nem lehet megnézni. Elképesztő. Eljöttünk ide Angliából, akkor már megnézzük. Bár levegőt nem kapok, de itt vagyunk. Kína óta ugyanis nincs már gym előfizetésünk, és ezt érzem minden egyes lépcsőfoknál. Na de, ha innen lejutottunk, újra megcsinálom. Hát ez nagyon szégyenletes, hogy így lihegek egy pár lépcső után. Jó, lehet, hogy nem pár, de ennek nem kellett volna így megártania. Közben ezt is át kell mászni. És ez a létra visz fel. Be viszont
Itt már utunkat át a halakat. Láthatóan ez majd meg fog nyílni a közönség előtt, de nem tudni, hogy mikor. Szóval egyelőre még így romos. Itt se. Úgyhogy ennyi volt. Jézus, megnézzük előről. Megpróbáljuk megnézni. A kilátás az pazar minden esetre. Aztán lehet, hogy lent már a rendőrök várnak, de majd improvizálunk. Igen, narancs és citrus, tehát mindenféle citrus ültetvény van így körben. És itt a Krisztusnak a háta. Egy kamera levideózott minket, úgyhogy lehet, hogy már ott lent várnak a rendőrök. És akkor így jártunk. Akkor az utolsó napunk lehet, hogy fogdán lesz, vagy jó kis bünti, de nem volt kiírva, hogy nem lehet bejönni. Mutassa meg, hogy hol van, hogy nem lehet bejönni. Meg miért nincs nyitva? Ez hihetetlen. Kerítésnél egy másik kamera. Ez a kamera az eléggé lóban fele. Úgyhogy azért most megyünk innen, és mi nem voltunk sehol. És ugye nem kell ahhoz ilyen-olyan országba menni, hogy szemét legyen, mert ami nincs felügyelve a nép, azonnal meg is van az eredménye. Úgyhogy nem azért nem szemetelnek, mert annyira tiszták vagy kötelességtudóak, hanem azért, mert tiltva van. És egy utolsó Krisztus, és megyünk a következő látnivaló felé. Kartagénába érkeztünk, amit eredetileg ki szerettem volna hagyni, mert hát nem akartam római kori dolgokat most nézni ezen út alkalmával, de lépten nyomon beleütköztem, és kis Rómaként van emlegetve. Így mégis aztán módosítottuk a tervet, és bár nem fogjuk körbejárni a várost, de a legfontosabb emlékét, ha megtaláljuk, mert le van zárva minden. És ilyen utakon fogjuk most megközelíteni a római kori színházat, mert egyszerűen megkerülhetetlen, hogyha valaki erre jár, és most így az autópálya el is vezetett a város mellett, muszáj megnézni. Pedig tényleg nem ez volt a terv, hanem ilyen természeti látnivalók, mint például a rózsaszín tavak. De nem tudunk egyszerűen oda menni. És még egyszer megpróbáljuk. Még egyszer megpróbáljuk, szerintem el kell menni tovább egyenesen. Hát tudja, mert pirosít.
így megnézzük a római kori színházat, hogyha a mai napon eljutunk oda. Csak egyszerűen nem tudtunk leparkolni. Nem tudtuk megközelíteni, mert minden le van zárva. De nagyon szép kis sétáló utcája van, azon kívül szerintem semmi különös nem lesz. Mindjárt a római kori színháznál vagyunk, amit Cartagena legnagyobb meglepetésének tartanak. De ezt gondolom úgy van értve, hogy legérdekesebb. Mivel a 20. század végén fedezték fel teljesen egészében, amikor egy modern épületet újítottak fel itt. Maga az ásatások 1988-ban kezdődtek. Még fontos információ, hogy Spanyolország legszebb római kori színháza. Persze ez lehet, hogy egy kicsit szubjektív, lehet, hogy minden város ezt állítja, ahol van római kori színház. A színházat Augustus császár idején építették, időszámításunk után az első században, és összesen 6000 nézőt volt képes befogadni. És eddig megnézzük a tiketest, hogy majd mit mond, de mivel találtuk a bejáratot, nagy nehezen elmentünk mellette, de a Google Maps megtréfált. Természetesen most végig kell menni egy múzeum részen, ahol festmények és mindenféle maradványok, kövek vannak, amit skippelünk is, csak hát végig kell rajta menni. És sikerült végre bejutnunk Spanyolország legépebben, legszebben megmaradt római kori színházában. Amit ugye már említettem, hogy 1988-ban találtak meg egy lakóház felújítása során, amit egy picit, én megmondom őszintén, kétlek. Biztos látták az alapoknál, hisz magasan van. És onnan föntről is látni. Azért ment oda fel a lépcső, szóval oda mennek fel az emberek. A gyerekek integetnek, mindenhol megtalálnak. Ők szerintem a kamerát jobban észreveszik, mint a felnőttek. Szóval aki nem akar bejönni, az föntről is meg tudja nézni, csak a sárga nyilat kell követni. Annyit befejezem az előző mondatomat, hogy szerintem ezt korábban is már látták az építkezések során, csak nem vettek róla tudomást, vagy nem tudták, hogy mi ez. De aztán 88-ban ez kiderült. Megérkeztünk egy sólepárló területhez, ahol tele van pelikánnal a víz. Csak kicsit távolabb vannak, de most a parkolóhoz megyünk. Úgy látom, hogy egyesek még fürdenek is, vagy futnak, nem tudom. És itt akkor be lehet menni gyalog megnézni őket. És elvileg van egy nagyon rózsaszín víz is, amit majd kiderül, hogy így van-e. De hogyha ezt olvastam, akkor úgy kell, hogy legyen. És megcáfoljuk, vagy alátámasztjuk. A térkép szerint most egy rózsaszín tónak kellene itt lenni, ennél a sólepárló helyeknél. Pedig azt látom, hogy ez a palló, ez a tengerhez vezet. Úgy látszik, most sincs szerencsém a
rózsaszín tavakkal, mivel itt sincs. A palló lehozott minket a tengerhez. Ez elég rózsaszínnek tűnik, de nem az igazi, vagy elképzelhető, hogy a képek, amiket látni, azok photoshopoltak. Átugrottuk az árkot, és innen közelebbről már sokkal rózsaszínebbnek tűnik. Csak a naptól nem látni itt. És a só ki van csapódva az oldalára. Már csak néhány pelikán kellene ebbe a medencébe, de itt egy sincs, sajnos. De hát minden nem lett tökéletes. Szóval itt egy világos rózsaszín tó. Azt az árkot kell átugrani, átmászni ehhez, hogy közelebb tudjunk jönni, és jobb rálátás legyen. Na most ezt én így kellett csinálni. Átugornom. Az a baj, hogy mindenhol ilyen kapuk vannak, és nem lehet közelebb menni. Ezért nem látjuk a pelikánokat sem, pedig ott végig ülnek. És a többi medence tele van pelikánokkal, csak nem lehet őket megközelíteni. Ekkora lazacot kaptunk, pedig csirke mellett, mert bejöttünk a Pallas, mindegy, Pallas étterembe enni, ugyanis a nagy sétálásokban megéheztünk. Most újból megpróbálunk egy rózsaszín tót találni, de már ahogy közelítünk, már látom, hogy nem rózsaszín. Tehát nem tudom, hogy miket mutat nekünk ez a Google. A repülőgépről viszont egy rózsaszínt láttam. Távolból rózsaszínnek tűnt, de azt hiszem, hogy ez nem az. Hát ez kék. Ezt akárhogy is nézzük, ez kék. Nagyon enyhe, rózsaszínes árnyalata van, de ebben nyilván még nem azok az algák vannak, amiktől teljesen rózsaszín lesz. És hogy kicsit változik a fényviszony, lehet látni, hogy ilyen rózsaszínes, lilás. Marie Curie férje már megint itt valamit találgat, de ez most így nem jött be. Szóval ez a rózsaszín tavunk. Nem tudom ki, hogy van vele, de engem ezek a sólepárló üzemek teljesen elvarázsolnak. Ezt nagyon-nagyon érdekesnek tartom. Ugye most később vettük észre, hogy még november végén is van túra, és ma 11 órakor indult, azaz mindjárt, amikor is már nekünk a reptéren kell lennünk. Valamint ugye a tavak színe sem volt éppen a legszebb most, így mindenféleképp vissza fogunk jönni ide Torrevieja-ba, és megcsináljuk a sóbánya, sóüzem túrát, mert akarom látni belül, és nyáron a tavak színe is nem csak ilyen enyhe rózsaszín, hanem nagyon rózsaszín, sőt, ilyen lilás. A másik oldalról még közelebbről láttam. Ez
a show üzeme Santa Polában van, ahova én mindenképp el akarok menni, az a Torre Vellesban van, ahol az éjszakát töltöttük. Itt van vége a spanyol utónak, ennek legalábbis. Már ülünk a Ryanair gépében, elég szendős, tehát az ember vége van, és indulunk haza Bristolba. És itt hagyjuk el Alicante-t, valahol ott tettük le az autónkat, és hát Murciába vettük fel, mert nekünk így volt jó a menetrend. Ha tetszett a videóm, lájkold, hype-old, és ne felejts el feliratkozni, mivel hamarosan újra egy nagyon érdekes országba fogunk utazni.